Sziasztok, Prison vagyok. Íme itt látható a Razer Megalodóhoz tartozó távvezérlő, ami tartalmazza a Maelstrom motort is. A dobozban találhatunk egy asztali tárolót, ezzel biztonságosan tárolhatjuk az asztalon a távvezérlőt, csúszásmentesen. Én ezt nem használom, mert ahogy észrevettem, ebben több óra használat alatt felmelegedik a távvezérlő, ezt félre is rakjuk. És íme itt a távvezérlő, rengeteg funkciót állíthatunk rajta, többek között a 7.1-es és a 2.0-es hangzás között. Váltogathatunk egyetlen egy gombbal, szinte nulla reakcióidővel. A hangszórókat külön-külön állíthatjuk, ezeknek hangerejét. Ezek között a távvezérlő közepén található Razer gombbal váltogathatunk. Mind az elősőket, mind az oldalsókat, mind a háttér hangsugárzókat külön-külön állíthatjuk, illetve ezek hangerejét, és még a basszust is mindenki személyre szabhatja, ki mennyire szereti, hogy dübörög a dobhártyája. Ugyanezeket a beállításokat megtehetjük a sima sztereó hangzásnál is, itt is a hangszórókat és a basszust külön-külön konfigurálhatjuk. A távvezérlő alján található 3 gomb, ezekkel a mikrofon beállításait optimalizálhatjuk, illetve a bal szélső gombbal egyetlen egy gombnyomással elnémíthatjuk a mikrofont, erről piros fény ad nekünk jelzést. A középső gombbal a mikrofon érzékenységét állíthatjuk be, illetve a harmadik gombbal pedig a mikrofonunk hangerejét. Teljesen személyre szabhatjuk az egészet. A távvezérlő lakkozott felületet kapott, ez nagyon gyűjti az új lenyomatokat, mint amikor a hangerőt állítjuk, mint hogyha bármelyik más opciót szeretnénk beállítani. Sajnos ez koszolódik, így állandó tisztítást igényel, hát ez attól függ, hogy kinek mennyire szúrja a szemét. A távvezérlő hátoldalán találhatjuk a technikai specifikációkat, sajnos a fényképező miatt elég nehezen kivehetőek a feliratok, sőt egyáltalán nem. Itt fel van tüntetve, hogy ebben lakozik a 7.1-es hangzásért felelős Maelstrom motor, ami plusz terhelést vesz el, akár a processzortól is, illetve döbbenetes hangzást ad mind játék, mind filmezés, mind zene alatt. Utóbbinál főleg a 2.0-ás hangzást ajánlom, mert a 7.1-re kapcsolva szinte már visszhangzik, élvezhetetlen a zene. Nos, ez lenne a Maelstrom féle távirányító. Szerintem nagyon jó. Kösz, hogy megnéztétek. Sziasztok!